mocsora. Várjatok meg! Már valami beállt a lábamba. Domi, ne parádézzál ott. Ott van egy lakás. Ott vannak is. Szerintem ez egy nem jó. Ezt hagyjuk, ezt hagyjuk. Fail. Ez fail. Ez fail. Mondtam neki, hogy legyen bizalommal, az első ügy nehezen ment, a második már könnyebb lesz. Az útinaplóm aláírta, beadtam. Mondtam neki, hogy abba hagyom 2 napra ülőt, akkor kedre meg lesz a jelentés Szenttornyáról. Nem ment bele. Azt azzal együtt is meg kell tudnom csinálni, mondta ő. Vártam leveletek, de hiába. Holnap esti viszontlátásig. Csókol, szerető, sírig hű. Végben se jutok, de már megvan. Első dolgom, hogy meg kell nézni, hogy amúgy lakik itt még valaki. Beköltözünk mindannyian. Ebbe lehet lakni. Get out of here. Get out of here. Ugatott benn valaki? Ez képen amúgy alacsonyabbnak nézett ki, akkor képen könnyebbnek tűnt felmászni rá. Hát ide már... Szeretnél fölmászni rá? Ide fölmászni. Hát itt már nem hiszem, hogy lakik bárki amúgy. Abba ott. Onnan jöttek ki, abba. Aha. Itt már voltál? Igen, de csak a bejáratig már megláttam, hogy ebben vannak. Itt egy lyuk. Lemászol, adod egy 500. 500-as, csak szerintem amúgy van levezető út, mert nézd. Ott valahova vezet ez. Akkor kötélnél van? Tényleg egy Próbálja meg. kurva kötél. Ott a lejáró. Megtaláltam a lejárót. Oda nem mész be. We have a bag there. Level 3-asnál. Na jó. Az ott egy vödör. Bassz meg. Az előbb nem vetted észre? Nem tudom, hogy lehetséges, ez, de most érzem. Mi volt a benzinkút része? Szerintem ez az amúgy, csak egy ilyen Tényleg. Akkor valószínűleg az ott hátul. Benzó az már kirándul. Az ott el van kerítve ilyen handmade-esen? Aha. A másik oldalt nincs. Lebomlott az egész. Amikor lekeríted, így de lebomlik a fa másik oldala. Vagy átjön ott a izé, kinőtt. Yellowstone nemzeti park. Találtam így. Lejárt? Fegyver. Fegyver. Ja, de még nincsenek crackheadek. Crack az van. Crack az van, head az nincs. OCK nincs itt. Mi? OCK. Ágy. Hotel. 4 csillagos. 4 csillag. Hotel. Bot. Fegyver. Bakelit lemez. Eddig ezek itt a legértékesebbek. Ja. Ezekben vannak, hogy Bak! Mi a fasz? ki tudja mennyit érhet. Figyelj, ha elfáradnánk, akkor itt 3 elférünk ezen amúgy szerintem. Barátságos. Van zuhanyzó is. Egy csomó könyv van. Figyelj már, ez orosz. Nem tudok oroszul. Higiénikusak voltak amúgy. Igen. Kézfertőtlenítő, tojás, grill, ágy, zuhanyzó, drótkerítés. Itt van egy poáró. Az egy poáró valami, nem tudom. Ez egy iszonyatosan drága pénztárca. Szerintem egy ilyen classic man így ide került. Szöges bőtkő. Mondjuk ez itt érdekes, tehát itt valami személyiség lakott, nem tudom. Alig használt. Ez konkrétan olyan, mint egy ilyen kis neighborhood, tehát mindenhol lakott valaki. They left Benzo behind. Mi? Ott megy a kuka.
Ott van bent a múlva, láttad? Láttam. Tényleg. Nem olyan messze, hogy bántam. Nem. Láttunk egy kutyát, Ben Zoltán, egy kutyaszakért. Várjál? Van bent a író. Ez meg mi a fasz itt? Az a full-on lakás. Mennyire adják ezt ki? Itt egy kék. Kék. Mikori? Szerintem magyarul van. Mikor is szerintem magyarul van. We have another one. Kisfiam. Szép kis feleségem és kisfiam. Te jó Isten, ez szomorú lesz. 10 finnér. Még egy levél? De ez ugyanaz az írás. Egy csomó van ott. Ez nagyon fura. És ezennel a történetünk ketté ágazik. Ugyanis a levelek olvashatóak voltak többé-kevésbé, és régiek, nagyon régiek. Az egyik több mint 100 éves. Egy személy küldte őket haza a családjához, amíg távol volt a munkája miatt. És így most betekintést kaphatunk Vámosi Mihály karakterébe a tömérdek képeslapjain és levelein keresztül, amit egy elhagyatott benzinkúton találtunk. Magyarország 1000 éves fennállása alkalmából rendezett ünnepség után járunk. Budapesten hatalmas változások zajlottak le az elmúlt pár év során, és a város modernebb, mint valaha. Átadták a Szabadsághidat, a Városligetet, Európa legeslegelső föld alattiát, és ekközben valahol a mai Románia területén világra jön a kis Misike. Előreugrunk pár évet, és Vámosi Mihály feleségül veszi Várajai Klárát 1926-ban. Szegeden telepednek le, ahol 1930-ban megszületik kisfiúk Ferike. Úri család, a városban élnek, és Szeged szélén van egy kis tanyájuk is. A 41 éves Vámosi Mihály munkájához szükséges utazgatások során benéz a télen magára hagyott tanyára, és levelet ír. Drága kis feleségem és kisfiam, most értem ki, de már annyi a bosszúságom, hogy sok. Manci nem tudom hol szedte, hogy szél a vermeket letakarta trágyával, mert egy veremhez se nyúlt hozzá senki egy ujjal sem. Pedig megmondtam, a répa megfagyott, de lehet, hogy a többi krumpli is. A jószágok, ajtók, ablakok nélkül étlen szomjan, kecskék, juhok. Így hirtelen azt sem tudom, mihez fogjak. Mindnyájatokat milliószor csókol sírikű, szerető apukátok. Utóirat. A kis lakatot nyitva találtam, de a zár zárva volt. Hiány nincs. Feladó Vámosi Mihály, Szeged Felső Központ. Vámosi Mihályné úrasszonynak. Szeged. Nem sok dolog derül ki ebből az üzenetből, de érdemes megvárni a végét a dolognak. Ez a hely olyan, mint a Fallout 4-ben. Tél van, és ilyen csupaszok a fák. Color grading-elve van a valóság. Az, hogy erről nem találtam semmit, hogy mi volt, hogy mi történt ezzel. Jó kérdés. Ja, igen. Az csak, hogy itt van. Mi? Child. Ki van átosít? Jézusom, ott egy gyerek. Van benne valami. Loot. Úgyhogy Benzo. Hol? 24. század szeretőink, na jó van. Itt van egy nyitva. Fucking hell. Mi ez? A drón van, zombori. Azt én, annak ilyen bobby pin kell, hogy kinyissa. Van. Sétálok erre? Nyisd ki. Hát ez működik. De jól néz. De legalább Hogy néz ki? Oké. Gyerekek. Shame. nem volt benne legendás hegyek. Nézd minket, mi őket. Nagyon. Hol a dog? A következő objektív, találjuk meg a dogot. Ahol én lakom ott az utcában, van egy olyan kutya, aki föl tud menni a tetőre, és onnan ugat. Valami... Nagyot szólt. Pont, tudta meg fog ijedni, mi a szar? Vámosi Mihály csatlakozik a Szeged-Csengelei Mezőgazdasági Egyesülethez a 30-as években, mint tiszteletbeli tag. Mezőgazdász mi voltja pedig válaszul szolgálhat arra, hogy miért utazik ennyit össze-vissza az országban. Drága kis feleségem és kisfiam, Balaton világos pusztán írok, amit osztok.
Ma, vasárnap, reggel biciklin jöttem el Kájáról. Balatonszabadin voltam, ahol a főjegyzővel, bíróval tárgyaltam. Siófokon bementem a templomba. Itt az útmenti fákról szedték épp a szép cseresznyefát. Vettem 50 fillérért 1 kilogrammot. Most még egyszer körülnézem ezt a világos pusztát. Remélem holnap befejezem ezt a tárgyalást. Még egy föld van, amit meg kell nézzek a községházán. Meghagytam, ha jön a képviselő, ide telefonáljanak utánam. Most aztán indulok is, nehogy besötétedjen, hát így biciklin lehetetlen többet látni. Csak az a baj, hogy most szél ellen kell hajtani. Arat nekem árat, anyám? A ház van, gyertek fel Pestre lakást nézni. Kicsit lefáradtam, elszoktam már a túráktól. Lehet, hogy kedden Veszprémbe megyek be a főjegyzőhöz. Mindnyájatokat csókol sírig hű édesapátok. Feladó Vámosi Mihály, Balatonföldvár környékén. Vámosi Mihályné nagyasszonynak, Szeged. Viszont ez a mezőgazdasági egyesület 1946-ban felbomlott, de Vámosi Mihály továbbra is folytatta az utazgatásait. Drága Klárikám és Ferikém, 18 óra. Bár egész nap itt lestem, vagont nem kaptam, s azóta sem, mert még azt is visszavették inkább minimum rendeletre, amit előbb kiállítottak, tegnap délben. Szóval megakadt a szállítás, az emberek pedig szétszélednek. Egy el is szegődött másfelé. Ma egy fél vagon más állomásról ide küldött. Hozzárakodva alig tudtam 3 embert összeszedni. Felügyelő tegnap este már szállásomon talált meg. Vasárnap terv szerint 50 tonnát kellene elszállítanom, így ha szombaton haza tudok is menni, akkor hajnalban ismét jönnöm kell. Feri bakkancsa 64 forint. Féltalp, sarok, stb. Most csak ebédelni jártam, még tart a hazai bolvacsorára. Ebédet kedden, vacsorát Szináknál kaptam. Reggelizni itt a bódéban szoktam. Kávém még van. Csókol benneteket milliószor, forron szerető édesapátok. Vámosi Mihályné, Budapest. Ilyen aranyos részlet benne, hogy az előző levélben még mondja, jöjjenek fel és nézzenek Pesten házakat, itt ebben meg már Budapestre címezi a levelet. Szóval igen, felköltöztek és már Budapesten élnek. Ott áll valaki? Mi a fasz? Távol vagyok, de neki voltája van. Ő level 4. Ez be lett téglázva, és ablak is van téve, meg ajtó. Ez nagyon durva. Emelete is van. Puzi-e vagy? Újra lehetne alkotni. Van benne potencia. Miért ne kalandoz télen? Vihar. Part van, vihar, szél, eső, mocsok. Rossz idő, hideg. Jármű. Escape vehicle. Getaway vehicle. Oh, mi ez a Smart Hulk itt? Ülő alkalmatosság, pihenésre szolgál. Aha, fegyver. Azok milyen plakátok? Igen, kikerüljük. Aha, oké, értem. Nyilván. És erre lejjebb mindenhol az van. Most veszem észre. Ott meg leszakadva. Kérsz, leszedjem nekem? Aha. A következő levélről lekaparták a bélyeget, így nem tudom pontosan, hogy mikorra tehető, viszont a meglévő információkat összevetve 1941 és 46 között lehet valahol, ha feltételezhetjük azt, hogy Vámosi Mihály felhagy a mezőgazdálkodással, amikor szétmegy a egyesület. Drága Klárikám, Ferikém, Tarnabodon kiderült, hogy a károk nagyutiaké. Kisasszonytéri földön már kocsiztam, búzásnál reggeliztem. Hétfőn Pestre utazik, felkeres. Tartsd ott hálásra, ha tudod, és esetleg étkezésre is. Molnáréknál háltam, ebédeltem, vacsoráztam, reggeliztem, sőt, mert gyalog megyek most Boconádra, onnan Hevesre autóbuszon holnapra, a csomagom is ott hagytam. A hátibatyúban cipelem, ami kell, esernyővel a kezemben. Molnárhoz visszatérek. Ha valami sürgős, Molnár János, Kompolt Kisasszonytér címre küldheted. Az orvosságom kiömlött a batyúban a hátamon. Csókol benneteket, édesapátok! Az orvosságom kiömlött a batyúban a hátamon. Sikerült egy kis ilyen csavart is beletenni a végére. És be is fejezi ezzel a level, nem tudom, milyen orvosság, vagy hogy mennyire fontos mondjuk. A feleség valószínűleg tudja, de mi nem. Ez a Molnár János egyébként tagja volt a
mezőgazdasági egyesületnek, sőt 2 évben is az elnöke volt ennek az egyesületnek, szóval innen ismerheti egymást ez a 2 személy. Azonban Vámosi Mihály valamikor valóban felhagyhatott ezzel a mezőgazdasági dologgal, mert későbbi levelei alapján úgy tűnik, hogy valami vasúti foglalkozása van. Tehát ilyen szállítmányokért felelős, nem ő pakolja, hanem ő ellenőrzi, ő felügyeli a dolgokat. Drága Klárikám és Ferikém, 18 óra. Mikulás. Isten áldjon benneteket, hogy nekem megadtátok a régi sok-sok Mikulás hangulatát, örömét. Vasárnap 11 után elmentem a templomba, utána meghívtak Szinákék ebédre, vagy 1 óráig voltam távol, Gábor nem várt meg. A héten Dunaharaszti elődöm is itt dolgozik, szerződéskötésben, s nálam hál. Múlt hétre 108 forint volt a kosztom, napi 5 forint reggeli, ebéd, vacsora. Most felemelték, kenyeret nem adnak, egészséges vagyok. Csókol benneteket milliószor, szerető apátok. Ugyanebben a hónapban jött a következő levél még karácsony előtt. Drága Klárikám és Ferikém, vasárnap óta máig megállásom is alig volt. Folyt a rakodás, csak ma akadt még ismét. Szorítják a szállítást. Vasárnapra, illetve hétfőre Gábor be akarja fejeztetni, de hát például most sincs vagon, stb. Vettem 25 kg kokszot, és 2 nap már a szobám is befűtettem. A bódéba pedig állandóan tüzelünk, alul hideg, felül forró. A bakancsot megcsinálják. Vasárnap nem tudok hazamenni, valószínűleg csak hétfő estére, és akkor lehet, hogy végleg. És aztán kell Sejpre bemennem, ünnep után. Ez lehet, de nem biztos. Csókol benneteket milliószor, szerető apátok. Azon a hétfőn volt szenteste. Reméljük, hogy karácsonyra hazakeveredett az úr azért. De igen, minden jel arra utal, hogy Budapestre költözésük után Vámosi pályát váltott, és a vasútnál dolgozik valamit. Az úgynevezett bódéból felügyeli a dolgokat. Tessék. Itt minden lehullik a fejünkről. Van egy kis kényelmes fotel. Anyád, ez milyen mély amúgy. Jesus. Na jó van. 4000-eset beúszol az alá? Ez alá. Ott egy kutya. Ott ment ott. Ott megy. Nézd már. Hogy megy? Hé! Te! Bajtásnak. Ó, nézzetek előre! Ó! Ez tök jó. Gyerek valami, jó? Egy egész gang. 3-an vannak. És egyre több megjelent. Az a baj, sokan van. Jönnek, addig jönnek. A fekete ezek elő van. Child. A fekete. Már biztos elraktál. Na van még olyan, amit nem láttunk ki? Szerintem nem. Az úgymond legújabban írodott levelek így 1960 és följebb már nem tartalmaznak annyi érdemleges információt, igazából csak azt írja, hogy merre jár és hogy jól van. Viszont érdekes, hogy az első levelet az anyjának címzi, aztán van, hogy a feleségének, aztán a gyerekének. Aztán pedig feleségének, gyerekének és unokáinak is. Az újabb levelekben már egy unoka születésének is gratulál. Ő még valahol itt köztünk járhat amúgy. Csá. Van még egy levél, ami szerintem a legérdekesebb. Igazából nem nagyon tudtam rá valami normálisabb magyarázatot találni, ezért most meg se próbálok valami okosat mondani. Lehet nem olyan mély, mint hogy én gondolom, vagy nem tudom. De itt egy kisebb betekintést is kapunk a tanított történelemre. Drága kis feleségem és kisfiam, 4. hó 25-e, este 4:08. Most jöttem be a helyszínelésből, sietve írok. Egy remek gazdaság egy részét helyszíneltem ma, vétek elpusztítani, de mégis azt sem tudom, mit tegyek. Az egész falu nyilas. A képviselő is nyilas, de mi lesz a 35 cseléd családjával, a 13 dinnyekertésszel? Nehéz sor ez az én új munkaköröm. Legokosabb, ha úgy gondolkozom, hogy utánam az özönvíz. Én aztán alig, ha jövök úgyis többet üllőre. Holnap jegyzőkönyvelem a kisparasztok tegnap bevetett parcelláinak az ügyét. Jó volna, édes Klárikám, ha itt volnál velem tanácsot adni erről mindent, meg a hivatalos ügyeimet is megbeszélhettem volna. Az jó volt. Mi újság? Ma sem mentem el Pestre, mert nem jut időm akkor semmire, csak az utazgatás, stb. Veszi el az időmet. Pestig dolgozni kell, mégpedig sokat. Az országban talán a legnehezebb feladatkör ez a miénk. Hogy vagytok? Ide írj, hogy megvan-e kabát véve. Tanuljatok, gyerekek. Mindnyájatokat csókol milliószor forron szerető, sírikhű édesapátok.
Ja, itt a nyilasokat nem nagyon tudom hova tenni, mivel ha úgy nézzük, hogy róluk nem lehetett ilyen nyíltan beszélni, és ez egy nem lezárt levél, hanem egy nyitott képeslapra volt írva, úgy elég érdekes. Viszont itt még nem áll meg a történet, ugyanis nagyon-nagyon sokat kutakodtam, talán már mániákus módon is, Mihály után, Klárika után, de nem nagyon jött föl semmi. Viszont végül rákerestem a Vámosi Ferencre, ugye a kisgyerekükre. Jól tettem. Vámosi Ferenc született Szegeden, apja Vámosi Mihály, anyja Váraljai Klára. Ő egy híresebb íbl, Széchenyi és Szentgyörgyi Albert díjas építész, és író is. Az információ világát éljük, a digitális világot éljük. A kis Ferike azért vitte valamire. Persze nem sok időbe telett rájöjjek, hogy Vámosi Ferenc elhunyt 2020 tavaszán, 90 éves volt. És ekkor minden világos lett. Vámosi Ferenc megtartotta a leveleket, amiket az édesapja küldött nekik, de mindent, még amit az édesapja nagymamáiknak küldött, még azokat is, mindent megtartott. Aztán egy napon Vámosi Ferenc elhalálozott. A gyerekek és az unokák elkezdték kipakolni a lakást, elvittek minden, ami értékesebb vagy használható volt. Aztán a maradékot, amiről nem tudtak, vagy nem érdekelte őket, remélem csak nem tudtak, azt eladták egy hagyatékfelvásárló cégnek, akik jöttek, kipakoltak mindent, amit csak találtak, aztán ami nekik is szemétnek tűnt, az szépen kidobták egy ilyen elhagyatott benzinkúton. Így 2022 telén jöttünk mi, akik megtalálták végül ezeket a leveleket, és így teljes kört ért a történet. Sok levél van, amit nem tudtam amúgy bemutatni, mert akkor végtelen lett volna ez a videó, és mindegyikben benne van ennek a Vámosi Mihálynak a személyiség, a karakter, és nagyon élvezhető, nagyon wholesome az egész. Konkrétan még meg is kedveltem ezt az embert, és örömmel láttam, hogy amúgy hosszú élete volt, és Klárikának is hosszú élete volt, és amúgy így néznek ki, ezeket direkt nem mutattam meg az elején, mert azt akartam, hogy mindenki elképzelje őket, ahogy nekem is el kellett képzelnem, mert csak a történet legvégén találtam róluk képeket, meg hasonlókat. Viszont a kérdéseimnek még továbbra sincs vége, mivel rájöttem, hogy volt egy másik fiúk is. Szóval nem csak Ferike volt, hanem Ferikének volt egy bátyja is, akihez egyetlen egy levél sincs, vagy egyetlen levélben sincs megemlítve. Olyasmiben max a 60-as évek leveleiből gyerekeimnek, de így névre sose szól neki levél, és nem volt idősebb nála, azt hiszem csak 3 évvel, tehát így ugyanúgy lehetett volna neki is írni. Ő még 2000 előtt meghalt, de élt még ezeknek a leveleknek az írásakor. Szóval ezt így nem értem. Minden esetre ennyiből állt az egy nyomozásom. Örülök, hogy ezek a levelek új otthonra leltek. Remélem nem hoztam magammal valami kopogó szellemet velük együtt. Örülök, hogy nem az enyészetté váltak, vagy gyújtósnak felhasználták valahol. Biztosra veszem, hogy nagyon-nagyon sok van még ezekből ezen a helyen össze-vissza szétszórva. Nem is találtuk meg a 100 éveset például, az sajnos csak képen van meg. De így is a területnek szinte minden pontján lehet találni ezekből a levelekből egyet. Tehát ilyen abszurd dolgot még sosem csináltam. Egy elhagyatott benzinkútra indultunk el, hogy ki a franc gondoltam, hogy ez lesz.